Az esős idő sem állította meg a csantavéri és tornyosi lakosokat az új faültetési akciójukban. A Dusanovo és Tornyos közötti útszakaszra csak nem 700 új facsemete került. A faültetésben a tornyosi Tömörkény István általános iskola diákjai is részt vettek. Én azt segítek, hogy így, ahogy temetik a fát, már ki vannak a gödrök ásva, és én csak így fogom, hogy már tartani kell, hogy ne dőljönek el, ők meg betemetik, és akkor ezt körülbelül. Tornyoson már hagyománnyá vált a faültetés, mondta Cipó Igor, Zenta segédpolgármestere. A faluban két héttel ezelőtt már elültettek 2300 facsemetét. Az őszvégi faültetés a legjobb időszak, ez az igazság, mert a fák ugye még nem fognak tudni megindulni, de viszont tavaszig, mire a fáknak megindulna a komolyabb vegetációja, addig ők be fognak megfelelően ágyazódni az elültetett fészekbe, úgyhogy az ilyen kori faültetés a legalkalmasabb. Több környékbeli lakos is besegített a munkálatokba. Állami út mellett ültetünk, ezért bekértük a megfelelő engedélyeket. Szabadka városnak köszönhetően a földmérő kijött és kimérte a parcellát, ugye kimérte a fasornak a helyét. Azon a helyen, amit a földmérő kimért, ugye azért volt nagyon fontos, hogy privát parcellára ne ültessünk. A facsemetéket a Vajdaság Erdői Közvállalat biztosította. Kókai Roland, a közvállalat igazgatója elmondta, hogy az ültetett fasor szélvédő sávként fog szolgálni, amely a környezetszépítés mellett a termőföldekre is pozitív hatással lesz. Tudni kell a szélvédelmi sávokról azt, hogy az mellett, hogy ugye szebbé teszik a környezetet, több fa lesz, nagyon nagy hasznot hoznak a termőföldek tulajdonosainak is, mivel a fáknak a lombja fölfogja a szelet, így a szél nem tud annyi humuszt évente elhordani a szántóföldekről, így a szántóföldek minősége megmarad, így minőségesebbek lesznek a termékek is. Különben több száz kiló humuszt évente elfúj a szél egy hektárnyi földterületre, hogy azért szárad ki a föld. A facsemetékről a továbbiakban a tornyosi és csantavéri lakosság gondoskodik.